Almádi-Veszprém bringa út elképesztő jó. Civil, let's go! Hello! Talán harmadik vagy negyedik alkalommal rendeződik meg a Freelancer Fesztivál. Hello! Ezúttal Veszprémbe. Benedek Gergő. Persze, jó lesz, köszönöm. Ahol nem fogja, nem is akarja, és fogja. Maximum a háttérben a tanácsadó. Nagyon a papírmunkás részét lehet kivizsgálni, de szükség van igazán. Ez hülye ötlet, hogy itt a szabadúszó lét, és mégis állhatatosan ezt megcsináltam is. De egyébként én a kiemelt adózók adóigazgatóságán voltam vezető adóellenőr, és amikor még későn szültem, 37 éves voltam, és akkor jött egy kattanás, és egyszerűen nem csak, hogy teljes értékű anyukája szerettem volna lenni a kislányomnak, hanem minőségi életet szerettem volna élni. Ez például 2013-17-ig ültem egy íróasztal előtt, és a főkerülintézőként adtuk el a faloslemezt. Csak és kizárólag arról szólt a nap, hogy a multinak az érdekeit képviseljük, és mindent megtudjuk azért, hogy meglegyenek a számok. Azt vettem észre magamon egy idő után, hogy ez már engem már megfejleszt, inkább visszafejleszt. Aztán azt jutott eszembe, hogy gyakorlatilag én azért megyek be minden reggel dolgozni. Ez egy ilyen, nem tudom, egy kicsit ilyen elvi kérdésé vált számomra, hogy oké, hogy sikeres vagyok benne, meg boldog, meg minden, de végülis arra számom rá az életemet most jelenleg, hogy minél több fát kivágjanak, mert bejön naponta 35-40 kamyon fa. A múlt után átmentem a gazdaságot állandófóként dolgozni, 2017 kb. Ilyen időszakban, ilyen trükkös környékén, mint ahol most vagyunk, és ott voltam egy 10 hónapot, de az nagyon durva volt az a váltás, tehát ott meg csak fizikai munka volt. Ez reggel 6 órás karatig nyomtuk, ez egy 12 órás munka, jó közben volt ilyen 1-2 óra kiki. Mind a kettőnél azt éreztem, hogy hiányzik a másik oldal, tehát a szelleményen hiányzott a fizikainál hiányzott a szellemi egy idő után. Olyan házat sikerült megvásárolni szülősegítségével, hitelekkel, aminek az egyik részét vendégház, és azt elkezdtük működtetni. Én akkor csináltam meg a fordítói vizsgát, mert akkor döntöttem el, hogy én ezzel szeretnék dolgozni, mint egyéni vállalkozó. Akkor eltelt egy ilyen 2-3 év, amíg csak fordítással foglalkoztam. Ez már egy elég kielégítő, mint fizikailag, mint szellemileg nekem. Tehát nem érzem soknak egyiket sem. És vannak ilyen meglepő fordulatok, hogy nem azért nem jön össze ez a film, mert nem tudom, nincs rá támogatás vagy izé, hanem azért, mert például önismeretben nem ugrottam még meg azt a részt, ami egyszerűen kinyitja az ajtót arra, hogy ja, amúgy azon az úton kell elindulni, és ott meg mondjuk ott lesz például az az ember, akivel beszélsz és támogatást tudsz szerezni. Törekszem arra, egy új szokásként vezettem be egy fél éve, hogy amikor leparkolom a gyerkőcömet az iskolában, akkor én fél órát gyalogolok reggel, mert még a 9-kor kezdek általában, és ott bőven van fél órán, és az, hogy ott én nem akarok emberekkel találkozni, őszinte leszek abban a fél órában, mert hogy úgy nagyon sok emberrel beszélgetek és dolgozom együtt, és ott ez is egy ilyen rákészülés.